Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó nem lesz más, mint egy mini bevásárló sorozat első képkockája, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Ma egyébként szeptember 29 van, mindjárt fél egy, ebéd után vagyunk teli pocakkal, és meg fogunk indulni a Rossmannba, illetve a Kikbe. Azért mondtam többes számba, mert hogy Marcival megyünk, ugyanis ma korán végez a suliba, felveszem és elindulunk a Kikbe, méghozzá azért, mert Marcit holnap meghívták egy ilyen szülinapi zsúrra, konkrétan a lézerpincészetbe mennek, több gyerek lesz, és ugye az ünnepelt kislánynak venni kéne valami ajándékot. Én már el akartam menni délelőtt, Marci ragaszkodott hozzá, hogy ő is jöjjön, hiszen ő ismeri ugye ezt az osztálytársát, ő tudja, hogy mit szeret, úgyhogy elvileg a Kikbe nézünk neki valamit, ha meg nem találunk, akkor elmegyünk a Pepco-ba. És ha már ott vagyunk a Kiknél, ugye mellette van a Rossmann, úgyhogy kifogyott egy pár dolog, és akkor olyanokat szeretnék még venni, például hajfesték, hát be akarom festeni a hajamat, tampon, azaz női dolog, szempillaspirál, mert nagyon-nagyon kevés van benne, tusfürdő, abból is kevés van itthon, és még szeretnék venni egy olyat, nem tudom, ajánlottátok már többen, de lehet, hogy a DM-be lehet csak kapni, az indukciós főzőlaphoz egy ilyen kis kaparó, valami szerkezet, ami segíti felszaggatni, úgymond ott a lerakódott, hát a kiborult kaját, vagy hogy is mondjam, úgyhogy ami kimélés, nem karcolja, ezt meg akarom nézni, úgyhogy ennyi a terv. Egyébként több mint egy hete voltunk a Lidlben bevásárolni, azóta egyszer voltunk boltba kenyérért, illetve tegnap volt a párom, 5000 forintot költött az Aldiba úgy, hogy abból 2200 forintba került a Patron, a SodaStreambe, mert hogy képzeljétek el, a múltkor, mikor kifogyott, egy hónapig nem vettünk Patront, nem jött ki úgy a lépés, én nem tudom kiszedni belőle, ő mindig elfelejtette, ezért nem volt ki elvigye az Aldiba, de tegnap sikerült megoldani, illetve vett még zöldséget és gyümölcsöt, paradicsomot, paprikát, kígyóborkát, barackot és almát, de mivel 5000 forintot nem haladta meg, ezért nem vettem föl nektek. Na sok a duma, indulunk, akkor megvesszük az ajándékot, meg a rosszmanos dolgokat, és hogyha hazajöttem, akkor meg is mutatom nektek. Sziasztok! Miért nem fókuszálsz? Most már fókuszálsz. Sziasztok! Hazérkeztünk a vásárlásról. A mai költésünk az 10.400 forint, nem, 10.600 forint, ebből 3.550 a Kik, mert hogy oda mentünk, nem a Pepco-ba, de szerintem nagyon jó kis cuccokat vettünk, és a Rossmann pedig 7.057. Fordítom a kamerát, és mutatom, hogy mi fért bele ebbe az összegbe. Na, itt is lenne a kis vásárlásunk, és akkor nézzük is meg szerintem először a Rossmannt. A Rossmannba 7.057 forintot költöttem, majd a végén látjátok a blokkot, és úgy, hogy a 10%-os kupont felhasználtam, tehát lejött 785 forint. Mi fért ebbe bele? Legelőször is van ez a körömlak, az én kedvenc körömlakom, sok videóban ajánlottam, már mutattam, és az egyik nézőm, Bettina, hívta fel rá a figyelmet, hogy most féláron van, úgyhogy 780 forintért tudtam megvenni. Van már nekem szürkébe, fehérbe, gyöngyházasba, rózsaszín is volt, az elfogyott, és ez egy ilyen sötétebb rózsaszín, 271-es a kódja, nagyon gyorsan megszárad, nagyon tartós, nagyon-nagyon jó, úgyhogy ajánlom mindenkinek, tényleg nem reklám. A következő, amit vettem, 2 tampon, az egyik szuper, a másik pedig szuper plusz a nehéz napokra, ezt nem is cifrázom túl. Vettem egy tusfürdőt, most már nem 300 forintosak, hanem 400 forintosak, de én ezeket szoktam használni, Izana tusfürdő, ez pedig úgy látom, hogy joghurttal és gyümölccsel van, E-vitaminnal, és akkor ilyen epres, narancsos, cseresznyés vagy meggyes. Jaj, de jó kis friss, gyümölcsös illata van. Illetve vettem egy Essence Lush Princess spirált, ugye ezt használom most is, nagyon kevés volt benne és imádom. Ez pedig 1500 forintba került, és jött még itt egy ilyen sütő tisztító, vagyis mondtam nektek, hogy akarok egy, ne gurulj, nem gurulsz, Hékás. Szóval akarok egy olyan tisztítót, amivel a kerámia tűzhely tetejét, az indukciós tűzhely tetejét le tudom egy picit kaparni, üvegkerámia kaparó. Nem találtam, úgyhogy az eladó mondta, hogy ez a saját márkás, és elvileg a nagyon makas dolgokat le tudja szedni, úgyhogy ez biztos, hogy fogom használni. Külön lehet hozzá vásárolni ilyen
fejet, vagy nem tudom mi volt ott külön 5 darabos, úgyhogy de úgy látom, hogy ebben van minden, úgyhogy ezt majd tesztelni fogom. És 2 hajfesték jött még haza, palette, azt mondja, hogy hamvas középszőke, 2-t vettem, mert egy éppen elég a hajamra. 1099 volt a hajfesték darabja, a kaparó pedig 1269 forint. Ez volt a Rossmann, és térjünk át a kikre. Ugye ezt ajándékba vettük a Zsúrra, egy 11 éves kislánynak, még olyan nagyon lányos dolgokat, csajos, nagylányos dolgokat, tehát ilyen, hogy smink, meg ilyeneket még nem szoktunk ilyenkor venni szerintem, de már belefér egy-két ilyen csajos cucc. Először is egy tasak, ez volt 400 forint, Happy Birthday, egy ilyen csajos rózsaszín, és akkor ebbe fognak belekerülni természetesen az árak nélkül a dolgok. Vettünk egy bögrét, Love, Peace and Coffee, ez 750 forintba került. Akkor választottunk még egy fésűt, egyébként ez hasonló az én fésűmhöz, és én szerintem ezek a fésűk nagyon jók. Ez is 750, és ez már egy picit olyan nagy lányos leopárd mintás, mint ahogy a hajgumi is, 550, van benne többféle, és van benne hány hajgumi? 10 hajgumi van benne, illetve Marci mondta, hogy az osztálytársa szereti a rágót, úgyhogy ezt Marci választotta, 400 forint volt, gömbrágó, és ezt a szívószálas dolgot is, ez 300 forint, igen, epres, illetve ezt is Marci választotta, egy 400 forintos aranyos kis, hát ilyen kis bizsunyaklánc, úgyhogy ezeket kapja majd. Na, még terveztem bemenni, sajtot venni, illetve húst, de azt már nem mentünk, hanem majd azt itt délután a Coopba, az viszont nem lesz ebbe a videóba benne, mert maximum 3000 forint lesz, úgyhogy ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök vissza. Sziasztok mindenkinek! Ma október 60 és a Coopban jártam, egy mini kis bevásárlás. Elrobogtam a Coopba, mert a 2 hete történt Lidl bevásárlás óta igazából csak apró boltozások voltak. Volt egyszer egy pékség 4000 forintért, meg párom volt az Aldiba, macska kajáért, szénsavat cseréltettünk a Patront, tudjátok, a szódagépbe. Illetve mi volt még? Hát ilyen felvágottak ilyenek, tehát egyik sem volt 5000 forint fölötti, de ma van az első. Nem tudom pontosan mennyi volt, ott hagytam a blokkot, de olyan, hát nem volt 9000-8900 pár forint, és mutatom is, viszket az orrom, bosszúság, hogy mi fért ebbe bele. Szóval kezdem azzal, aminek emlékszem az árára. Friss Fern akciósan volt 300 forint, illetve ez is akciós volt, ezt magamnak vettem, torkos húskészítmény 17% sertésmájtartalommal, szóval ez ilyen májkrém konzerves, 300 forint. Akkor vettem még tejet, ez 215 forint volt, ha jól emlékszem. Szintén magamnak egy ilyen kínai leves, vagy vietnámit, pikáns csirkehús, 260 valamennyi forintba került. A szemetes zsák az majdnem 800 forint volt, 60 literes. A hagymának kilója 400 forint volt, hát nem tudom mennyi volt ez a 4 darab hagyma. Hasáb krumpli akciósan volt 1 kiló 900 forint. Coop saját márkás, a tojás az 750 volt, vagy 790, 10 darab, Vaffelini 220 forint volt darabja, abból jött 2, és ami megdobta az a hús, de ez se volt olyan drága. Csirkecomb 765 forintba került, 1000 forint volt kilója, ez 76 deka, és csirkeszárny, ebből 1 kilót vettem, 868 forintba került, 850 kilója. Ja, hát a sajt dobta meg igazából, mert minden nap trapista 1 kilót kértem, tehát majdnem 1 kiló 10 deka, és ez volt 2400 forint kilója, és ez 2610 forint volt, illetve egy olaj 570 forint, ha jól emlékszem, úgyhogy ez fért bele ebbe a 9000, majdnem 9000 forintba, amiben nincsen zöldség meg gyümölcs, mert az van is itthon, és ez a hétvégi főznivalókhoz kell, ugye csirkés étel lesz, szerintem kitaláltátok, úgyhogy lesz még valami ebbe a videóba, akkor majd jövök. Hát sziasztok mindenkinek itt az esti fényeknél. Egyébként délelőtt már volt egy bejelentkezésem, mentem volna a Pekkóba is, akik például nem volt kártyás fizetés, úgyhogy azt a kis videó részletet töröltem is. Na mindegy, lényegtelen is egyébként. Viszont most már este van, október 9 este 6, és hát abba a részben meséltem nektek erről, de akkor most elmondom, mert ugye azt töröltem, azt a részt, hogy ma voltam személyzeten, úgyhogy azért ilyen csúnya a szemem, mert kiszúrták. Volt benne több hólyag, több hónapon át, ilyen könyvcsatorna elzáródás, vagy valami elzáródás volt,
úgyhogy egy hétig ilyen szemmel járkálok, hát csúnya ez van. Attól még forog a videó, párom az Oceanben járt, elírtam neki egy ilyen kis heti dolgot, illetve egy-két dolog elfogyott, úgyhogy fordítom a kamerát, és akkor mutatom is, hogy miket vett. Ahogy szoktam mondani, semmi extra. Vett 1 kiló csirkemálfilét, majdnem 1 kilót, én mondtam, hogy hozzon csirkemálet, a gyerekeknek hozott Master Croccot, Ocean saját márkás hagymás chipset, 2 pufulettit, azaz a finom kukacot, a macskáknak ezt a tonhalas felnőtt macskáknak való Previtál, száraz eledelt, ezt nagyon szeretik, akkor kell beadni az oviba majd ugye zsebkendőt, akkor abba lesz 2 csomag zsebkendő, illetve úgy látom, hogy vett egy ilyen pikvik teát, gyümölcsös, van benne 4 féle gyümölcs, úgyhogy ez nagyon szuper, így erre a téli időszakra. És akkor van még itt egy liszt, egy cukor, a macskáknak egy ilyen megabox, amiben van, azt mondja, hogy 4x6, azaz 24 darab zacskós. Na visszatérve, ez a száraz kaja, ez elég drága volt, 2200 forint, és az a Previtál pedig 2009, úgyhogy a macskáknak már alapból minimum 5000 forint itt a kis élelmük, de hát imádjuk őket. És akkor jött még egy kávé, Csibó, 1 kilós kávét vett a párom. Mindjárt mondom, mennyibe került. 3000 forint, nem tudom, hogy ez jónak számít, de szerintem ez nem volt drága. Illetve ezeket a szörpöket vette, amiket egyszer már vásárolt, vagy kétszer. 1000 forintosak, ezek a bubble szörpök, 60% gyümölcstartalommal, és sokkal több készíthető belőlük. Kevesebbet kell belőlük hozzáadni. Ti is javasoltátok, régen kipróbáltuk, úgyhogy nagyon fincsik. Van egy, úgy látom, hogy egy lime-os, talán lime bodza lehet. Azt mondja, stevia-val van a narancsos, és van még egy málnás, úgyhogy 3 szörp volt, 3 csomag szalvéta, jött még haza 1 kiló kenyér, ez ilyen 600 körül szokott lenni. Így van, 585, és akkor hozott még, azt mondja, alma, 650 volt kilója. Hú, jó felment az ára. 923 forint, majdnem 1,5 kiló Royal Gala alma, körte, hú, de régen ettünk már, hát most már itt a szezonja. 600 forint kilója, és 60 deka 360 forint, és úgy látom, hogy paprikát hozott, 900 kilója, és 311 forintért hozott 34 dekát. Fültisztító pálcika, mert kifogytunk belőle, és akkor jön olasz felvágottat hozott, Zala felvágottat, Tauris mixet, és még egy Tauris mixet. Fényviszonyok nem éppen a legjobbak, úgyhogy én szerintem mindent meg is mutattam, és én úgy döntöttem, hogy ezt a videót lezárom. Az előző kis buslica bejelentkezésnél mondtam nektek, amit ti nem láttok, hogy lesz majd egy nagyobb IKEA haul videó, úgyhogy az majd a napokban, ha megérkezik, az már külön videóba lesz, és ez most nem egy nagy bevásárlás volt, csak egy ilyen kis heti, de inkább nem is főznivalók voltak, hanem ilyen száraz áruk, tehát macskakaja, kávé, szörp, és igazából liszt, cukor, tehát ilyen alap élelmiszerek voltak. Úgyhogy ezzel a résszel zárom ezt a mini bevásárlós részt, lesz majd még vásárlós külön részben, és mondom, hamarosan érkezik majd egy IKEA kisebb ilyen mini haul videó. Ha tetszett a videóm, dobj egy lájkot, és ha nem tetted, még iratkozz fel a csatornámra. Találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!